gondolkodott már azon, hogy a kertje vagi az ottona miért tunik, néha elettelennek meg akkor is, ha látszólag mindent jól csinál. Mi van, ha a megoldás nem egi újabb csodamutrágjában, hanem a megfelelő növények csendes, de eroteljes energiájában rejlik. Ebben a videóban bemutatok 15 olyan különleges növényt, amelyek nem csak gyönyörűek, de a hiedelmek szerint mágnesként vonzák a pozitív energiát, a békét és a jólétet az otthonába és a kertjébe. Ez a legjobb rész, a legtöbbjük hihetetlenül könnyen gondozható, így tökéletesek az okos, vagi akár a lustakertések samára is. A végére pedig elárulom azt az egi növényt, ami a feng shui mesterek szerint a legerősebb pénzvonzó, ugi-hogi mindenképpen maradjanak velem. A növények és az emberi energia közötti kapcsolat évezredes múltra tekint vissza, nem csupán oxigént termelnek és díszítenek, a formájuk, a színük, az illatuk mind-mind hatással van a hangulatunkra és a tudatalattinkra, az oszi kultúrák, mint például a kínai feng shui vagi az indiai vastusastra, régóta használják a növényeket a terek harmonizálására és a hi vagis az életenergia áramlásának javítására. Nem feltétlenül misztikumról van szó, gondoljunk csak bele, egi zöld, eleteltéli környezet pszichológiailag bizonyítottan csökkenti a stresszit, javítja a koncentrációt és általánosan jobb közérzetet teremt. Egi gondosan megválasztott növény tehát valóban képes lehet arra, hogy otthonunkat a nyugalom szigetévé változtassa. Ez a pozitív energia alapja, egi olyan környezet megteremtése, ahol testileg és lelkileg is feltöltödhetünk. Kezdjük a listánkat egi igazi klasszikussal, a levendulával. Ezt a növényit szinte mindenki ismeri és szereti jellegzetes, nyugtató illata miatt. A levendula a béke és a tisztaság szimbóluma. Úgy tartják, hogy energiája képes eloszlatni a negatív rezgéseket, a feszültséget és a szorongást. Nem véletlen, hogy illóolaját évszázadok óta használják aromaterapiában az alvás javítására és a relaxáció elősegítésére. Az okoskertes számára a levendula egi alom, imádja a napfényit és a jó vizáteresto képességű, kiszemesses talajt. A legnagyobb hiba, amit elkövethetünk, a túlöntözés. Hagyjuk, hogy a földjeket lokszolás között teljesen kiszáradjon. Elhelyezhetjük a hálószobában egi szerepben a nyugodt alvaszert, vagi a bejárati ajtó közelében, hogy megtisztítsa a belépő energiákat. Evente egyszer, virágzás után érdemes visszametszeni, hogy bokros és dús maradjon. Az illatos virágokat lesárítva, kis vásonzákokba tehetjük, és a ruhásszekrénybe helyezve nem csak a moliokat tartja távol, de finom, békés illatot is áraszt. A második növényünk a rozmarink, a mediterrán kertek fűszeres illatú ököve. A rozmarink az emlékezés, a huszék és a védelem növénye. Az ókori görög diákok rozmarin kosorút viseltek a fejükön vizsgák alatt, mert úgy hitték, javítja a memóriát. Energetikailag a rozmarink egi erosztistító és védelmező. Úgy tartják távol tartja a negatív energiákat és a rosszindulatú szándékokat, miközben vonzza a szeretetet és a pozitív embereket. A gondozása rendkívül egészszerű, ami a lustakertések kedvencévé teszi. A levendulához hasonlóan sok napfényre és jó vízelvezetésű talajra van szüksége. Túlöntözésre érzékeny, ezért bánjunk csincsán a vízzel. Kiválóan érzi magát szerepben a konyháblakban, ahol nem csak védelmező energiájával van jelen, de fozés közben mindig kéznél van egi friss ágacka. A rozmarin jelenléte a dolgozó sobában segítheti a koncentrációt és a tiszta gondolkodást. Egy cokor sárított rozmarink az ajtó fölé akaštva hagyományosan a ház védelmét szolgálta. A harmadik helyen egi újabb konyhai kedvenc áll, a basszalikom. Indiában szent növényként tisztelik, és úgy tartják, hogy a jelenléte isteni védelmet és szerencsét hoz a házra. A basszalikom a boszék, a szeretet és a jólét szimbóluma. Úgy tartják, vonzza a pénzt és a sikert, miközben elúzi a negativitást és a melankóliát. Friss,
fuseres ilata ön magaban is hangulat javito. Aba salikom gondozása egikitsit több figyelmet igényel de megéri a fáradtságot. Meleg es fenigenies, ezért tartsuk a lakás legnaposabb pontján. Például egideli fekvésű ablakparkányon. Szereti a nedves, de nem vizenyos talajt, ezért rendszeres öntözést igényel. A virágait érdemes legszípni, amint megjelennek, mert ez arra ösztönzi a növényt, hogy több levelet hozzon, és ne magot erleljen. A feng shui szerint a konyhában vagias étkezőben van a legjobb helye, mivel energiája összekapszolódik a táplálkozással és a családizsolettel. Egyszerre basszalikom, a bejáratnál állítólag szerencét hoz az üzleti életben. Folytassuk a listát a szerence bambussal, ami valójában nem is bambusz, hanem egydracenaféle. Ez a növény az ázsiai kultúrákban a szerence, az egészség és a bosszeg egyik legfőbb szimbóluma. Ajándékként adva különösen nagy szerencét hoz. A sárak sáma szimbolikus jelentéssel bír. 3 a boldogságot, 5 a gazdagságot, 7 pedig a jó egészséget jelképezi. A szerence bambusz az egyik legkönnyebben tartható szobanövény. Nincs szüksége földre, elegendő egivázában, vízben tartani. A vizet hetente cseréljük, hogy friss maradjon. A közvetlen napfényit nem szereti, mert megégetheti a leveleit, ezért egivilágos, de nem tuzonapos heli ideális számára. Tökéletes választás irodába vagy dolgozó sobába, ahol segített a karrierrel kapcsolatos szerence vonzásában. A feng shui szerint a lakás keleti részen elhelyezve az egészséget, a délkeleti részen pedig a gazdagságot erősíti. Figyeljünk arra, hogy a levelei ne szárguljanak, mert az a chi, vagyis az energia stagnálását jelezheti. Az 5. növényünk a pozgaffa, más neven majomfa vagy pénzfa. Ahogy a neve is sejteti, a feng shui egyik legfontosabb pénzvonzó növényeként tartják számon. 20 ermeszerű levelei a gazdagságot és a bosséget szimbolizálják. Úgy tartják, hogy minél egészségesebb és dusabb a növény, annál nagyobb jólétet vonz a házba. A pozgafa egi sukulens, ami azt jelenti, hogy rendkívül strapabíró és minimális gondozást igényel. Tökéletes kezdővagi elfoglalt kertések sámára, a legfontosabb, hogy ne öntözzük túl. Hagyjuk, hogy a földje teljesen kisáradjon 2 öntözés között. Sok világosságot igényel, de a tuzodéli naptól óvjuk. A legjobb helye a lakás délkeleti, vagyis a pénz sarkában van. Elhelyezhetjük az irodában az íróasztalon is, hogy segítse az üzleti sikereket. Idővel kisfáva cseperedik, ami a stabilitás és a folyamatos növekedés szimbólumává válik. Ajándékként is kiváló, különösen házavatóra vagy új vállalkozás indításakor. A 6. sorban a sobajfutóka, vagy aranyos sobajfutóka. Ez az egyik legnépszerűbb és legkönnyebben tartható sobanövény, ami szinte elpusztíthatatlan. Energetikailag a futóka egyik kiváló legtisztító, amely képes eltávolítani a levegőból a káros anyagokat, mint például a formaldehidet. Úgy tartják, hogy megtisztítja a teret a stagnáló, negatív energiáktól, és segít leküzdeni az apátiát és a lustaságot. Kúsó leomló növekedése az életenergia áramlását és a fejlődést szimbolizálja. A gondozása rendkívül egészszerű. Jól érzi magát, gyengébb fényviszonyok között is, bár a levelek márványozottsága világos helyen lesz a legszebb. Az öntözéssel nem kell túlzásba esni, bírja a stárasságot. Tökéletes növény a lakás sötétebb sarkáiba, vagy magas polcokra sekrenítetőre helyezve, ahonnan szépen lecunghet. A feng shui szerint segít aktiválni a stagnáló energiájú területeket, például a lépcső alatti holdtereket vagy a hosszú, sok fóliószokat. Gyors növekedés a vitalitás ez az életeros szimbóluma. 7. növényünk az aloe vera, a gyógyítás és védelem oszi jelképe. Az okori Egyiptomban a halhatatlanság növényének nevezték. Gelszerű nedvét évezredek óta használják egészi szerű leszek,
Sebek es bor problémák kezelésére. Spiritualis ertelemben as aloe vera egi erotelies vedelmezo, ameli eluzi a balserencet es a negatív energiákat. Ugitartják, jelenléte gyógyító, nyugtatórezge seket boxátky. Mint a legtöbb sukulens, az aloe vera is nagyon keves gondozást igényel. Sok fényre van szüksége, ez a tulajdonképpen a legnagyobb ellensége. Cákakor loxoljuk, ha a földjeteljesen száraz. A konihablakban praktikus helye van, hiszen kisebb egési szerülések eseten azonnal kéznél van a gyógyító nedve. A bejárati ajtó közelében elhelyezve védelmezi a házat a negatív behatásoktól. Ha a növény hirtelen erotelies növekedésnek indul, az a hagyomány szerint azt jelzi, hogy sok negatív energiát nyelt el a környezetéből, ezzel megvédve a lakókat. 8. a listán a keces orchidea. Az orchideák a szépség, a szerelem, a termékenység és a luxus szimbólumai. Finom, elegáns megjelenésükkel a kifinomultság és a harmónia energiáját hozzák a térbe. Úgy tartják, hogy vonzák a szerelmet, elmélyítik a párkapcsolatokat és nyugtatják a lelket, bár sokan tartanak a gondozásától, a legelterjedtebb phalaenopsis, vagis a lepke orchidea gondozása nem bonyolult, ha ismerünk néhány alapszabálit, a legfontosabb a megfelelő öntözés, soha ne álljon a vízben, a legjobb módszer, ha hetente egyszer néhány percre vízbe merítsük a cserepét, majd hagyjuk alaposan legszöpögni. Világos, de nem tuzonapos helyeet kedvel, keleti vagi nyugati ablakpárkáni ideális samára. A feng shui szerint a hálószobában elhelyezve erosíti a romantikus kapcsolatokat. A nappaliban pedig a családtagok közötti harmóniát és békét segíti elő. A virágok színe is fontos, a rosszasín a szerelmet, a fehér a tisztaságot, a lila pedig a spirituális fejlődést szimbolizálja. A 9. növény, a vitorlavirág közismertebb neven békelilium. Már a neve is elárulja a legfőbb spirituális tulajdonságát. A béke, a nyugalom és a harmónia megteremtését. Elegáns fehér virágai a megadást és a békét szimbolizálják. A vitorlavirág kiváló légtisztító, hatékonyan semlegesíti a levegőben lévő káros anyagokat. Úgy tartják, képes átalakítani a negatív energiákat pozitívvá, és segít feloldani a családi visszályokat és a feszültséget. Gondozása rendkívül hálás feladat. Egéke azon kevés növényeknek, amelyek jól turik a gyengébb fényviszonyokat is, így tökéletes választás a lakás kevésbé napos részeibe. Szereti a párás környezetet, ezért a fürdőszoba ideális hely számára. Öntözés igényét jelzi, ha levelei lekokadnak, ilyenkor egi alapos lokszolás után gyorsan magához tér. A nappaliban vagi a közös családi terekben elhelyezve segít fenntartani a békés, támogató légkört. Irodai környezetben csökkentheti a munkahelyi stresszt ez a kollégák közötti feszültsége. 10. következzen a jázmin, az édes illatok királynője. A jázmin a szeretet, a romantika és a boldogság növénye. Bódító illata afrodiziákumként hat és úgy tartják, vonzza a szerelmet és a pozitív kapcsolatokat. Energiája segít oldani a szorongást, a depressziót és önbizalmat ad. A jázmin illóját gyakran használják a relaxáció és a meditatív állapotok eléréséhez. A kúsó jázmin tartható szerepben, de egi déli fekvőszufalra vagi pergolára futtatva, a kertben is csodálatos. Sok napfényűre van szüksége a bőséges virágzáshoz. Rendszeres öntözést igényel, különösen a nyári hónapokban. A hálószobában vagi annak közelében elhelyezve elősegíti a nyugodt alvást és a szép álmokat, valamint erősíti a párkapcsolati harmóniát. Illata különösen este intenzív, ami tökéletesen teszi egi esti pihenéshez vagi romantikus pillanatokhoz. A jázmin arra emlékeztet minket, hogy értékeljük az élet apró érzéki örömeit. 11. növényünk a menta, egi frissító és elenkító fűszernövény. A menta a kommunikáció, a tisztaság és a gazdagság növénye. Friss, átható illata szerkenti az elmét, javítja a koncentrációt és segít a tiszta gondolkodásban.
Ugi tartiak, hogi eluzi a negatív energiakat, es vonsa a penst es aboseget. Amentarent kivil könnyen tarthato, devigiázat, hailamos aggressíven terjedni, ezért kertben erdemes edenibe ültetni, hogi kordaban tartsuk, cerepben, a zablakparkanion is remekül erzi magát, szereti a napos vagi felárniekos heljet es a nedvestalait, a konihaban elheljezve nemcak fris fussert bistosít, de saladi kommunikációt is javítatja, a dolgozos szobában segít frissen tartani a gondolatokat es eluzni a mentális fáradtságot. Egisokor friss menta a vízbe teve az asztalon nemcak illatos, de a hiedelem szerint a jólét energiáját is a házba vonca. Sokan a pénztárcájukban is tartanak egisarított mentalevelet a pénzügyi szerence érdekében. A 12. helyen a Kamila al, a gengetsek es a nyugalom a pro napsarga virága. A Kamilát leginkább gyógyíteaként ismerjük, ameli nyugtadia a gyomrot es segíti a zalvást, spirituális szinten a Kamila a béke, a pihenes es a stresszoldást szimbóluma, energiája gyengéden oldja a feszültséget es a szorongást, mint egi meleg öle lesz. Ugi tartják, hogi vonza a szerencét, különösen a pénzügyek terén. A Kamila egi viszonylag könnyen nevelhető egi nyári növény. A kert napos resebe vetve vagi cerepben nevelve is szépen fejlődik. Nem igényel különösebb gondozást, a merszekelt öntözést meghalálja. A virágokat a teljes kiniláskor érdemes lesedni, es megzárítani. A kertben egi kis Kamila ágyas a pihenoszarok mellett nyugodt, békés hangulatot teremt. A lakásban egi cerep Kamila a pihenesre szánt heliszegekben, például a nappaliban vagi a hálószobában segít legsendesíteni az elmét egi hosszú nap után. Sárított virágaiból készült teafogyasztása pedig a belszobéke megteremtésének egyik legkellemesebb módja. 13. a sorban a szália, az egyik legerősebb energetikai tisztító növény. Az amerikai oszlakosok évszázadok óta használják sárított köteget, a smudgestik et a terek es semélyek megtisztítására a negatív energiáktól. A szália a bölcsesség, a tisztaság es a védelem növénye. Ugi tartják, hogi füstje semlegesíti a negatív rezgéseket, eluzi a rossz szellemeket es tiszta, szent teret hoz létre. A kerti szália egész trapabíró, evelo növény, ameli kevés gondozást igényel. Imádja a napot, es a jó vízelvezetésű talajt, a túlöntözést nem viseli jól. Koniha kertben vagi cerepben is nevelhető. Jelenléte a kertben vagi a ház körül védelmező, energiamezot hoz létre. Leveleit megzárítva használhatjuk energetikai tisztításhoz. Ehhez egizerűen gyújtsunk meg egiszárított száljalevelet, fújjuk el a lángot, ez hagidjuk. Hogi a füstje körbejárja a heliszeget, különös figyelmet fordítva a sarkokra. Ez a rituále különösen hasznos lehet egi költözés után, egi vita után, vagi egiszerűen csak akkor, ha ugi erezzük, nehéz a levegő. 14. a listánkon egi különleges növény. A pilea más néven kínai pénznövény vagi UFO növény. Jellegzetes, kerek, palacsintaszerű levelei miatt vált rendkívül népszerűvé. A feng shui elvei szerint ez a növény a pozgafához hasonlóan a gazdagság és a boszék vonzására szolgál. Kerek levelei az érméket szimbolizálják, gyors növekedése és a tövénél megjelenő új hajtások pedig a vagyon gyarapodását jelképezik. A pilea gondozása nem ördöngösség. Világos, de közvetlen napfénytől védett helyiet kedvel. A földje tartsuk enühen nedvészen, de ne hagyjuk, hogi vízben álljon. Érdekessége, hogi a kis szárnyhajtásokat könnyen leválaszthatjuk, és elültethetjük, ígi ajándékozhatunk belőle barátainknak. A hagyományi szerint egi ajándékba kapott pilea hozza a legnagyobb szerencsét. Helyezzük a lakás pénzsarkába délkelet, vagi az íróasztalunkra, hogi támogassa a pénzügyi sikereket és a gyarapodást. Ez a vidám megjelenésű növény önmagában is jókedvre derít. 15. de nem utolsó növényünk az anyosnyelv, vagyis zavera. Ne téveszten meg a neve, ez az egyik leghasznosabb és legpozitívabb szobanövény. Rendkívül hatékony legtisztító, ameli éjszaka is termel oxigént,
igi idealis a halosobaba. Hegies, felfele törölevelei a védelmet es az erot szimbolizálják. A feng shui szerint elvágják es semlegesítik a negatív energiákat, a shashi, te. Védelmet nyújt a pletikák es a rossz indulat ellen. Az anyósnyelv a lustakertés álma szinte elpusztíthatatlan. Jól túri a szárazságot es a gyengebb fényviszonyokat is. A túlöntözés az egyetlen dolog, amivel kárt tehetünk benne. Helyezzük a bejárati ajtó közelébe, hogi megszűrje a bejövő energiákat, vagi a lakas ele sarkaiba, hogi lágítsa azokat. A hálósobában javítja a levegő minőséget es nyugodt alvást biztosít. Masszív, soborserú, megzselené se modern es minimalista interiőrökben is remekül mutat, miközben szentben végzi védelmező es tisztító munkáját. Most, hogi megismertünk 15 pozitív energiájú növényit, beszéljünk röviden azokról, amelyeket érdemes lehet elkerülni, vagy legalábbis óvatosan elhelyezni. A feng shui szerint a hegies tüszkész növények, mint a kaktuszok, agresszív, súrós energiát bocsátanak ki, bár védelmező hatásuk is lehet, nem ajánlott oket a bejárati ajtó közelébe, a hálósobába vagi a nappali központi részébe tenni. A legjobb helyük a házon kívül az ablakparkányon van, ahol szimbolikusan távol tarthatják a betolakodókat. Hasonlóképpen a haldokló, beteg, elzárat növények negatív energiát sugároznak. Ezek a stagnálás, a hanyatlás szimbólumai. Ha egi növény menthetetlen, jobb, ha megválunk tole. A növények alapvetően semlegesek, de ha porosak es elhanyagoltak, szintén a stagnáló energiaforrásai lehetnek. A lényeg, hogi olyan növényekkel vegyük körbe magunkat, amelyek elnek egészségesek es örömet sugároznak. A növények elhelyezésének művészete legalább annyira fontos, mint maguk a növények. A feng shui egi bagua térkép segítségével osztja fel otthonunkat különböző eleterületekre. Ezt a térképet az alaprajzra helyezve, a bejárathoz igazítva láthatjuk, melyik terület miért felelős. Például a bejárattól számított balhátszó sarok a gazdagság es boszék területe. Ide tökéletes választás a pozgafa vagi a pilea. A jobb hátsó sarok a szerelem es párkapcsolat területe, ahová egi páros orchidea vagi egi jázmin illik. A középső baloldali rész a család es egészség területe, ide helyezzünk egi egészséges dúsnövényit, mint a szerence bambusz. Nem kell szigorúan venni ezeket a szabályokat, de érdemes elgondolkodni rajtuk. A lényeg, hogi a növények ne akadályozzák a közlekedést, ez legyen elég helyük a növekedéshez. Egész szúfolt sarokba tett növény nem tudja kifejteni pozitív hatását. Figyeljük meg a tér áramlását, és helyezzük a növényeket oda, ahol harmonikusan illeszkednek a környezetbe. Hogyan tisztítsuk meg növényeink energiáját? Ez a kérdés talán misztikusan hangzik, de a gyakorlatban egyszerű, praktikus lépéseket jelent. A növények, akárcsak egi szivac, képesek magukba szívni a környezetükben lévő energiákat, a feszültséget, a szomorúságot. Időnként nekik is szükségük van egi energetikai zuhanira. Ennek legegyszerűbb módja a levelek portalanítása. A porréteg nem csak csúnya, de gátolja a fotoszintézist és szimbolikusan a negatív energia lerakodását jelenti. Egi nedves, puha ruhával óvatosan töröljük át a leveleket. Ez a fizikai érintés a növényel való kapcsolatunkat is erősíti. Időnként, ha az időjárás engedi, vigyük ki a szobanövényeket egi enihe távasi eszore. A természetes eszovíz szodákat tesvelük, lemosza a port es feltölti oket eleterovel. Az elzárat levelek es virágok rendszeres eltávolítása szinten kulcsfontosságú, hiszen az elhalt részek a stagnálás energiáját hordozzák. A gondoskodás maga a legjobb energetikai tisztítás. Beszéljünk a színek pszichológiájáról is. Amikor növényit választunk, nem csak a fajtája, hanem a virágának vagi a levelének a színe is fontos üzenetet hordoz. A zöld szín, ami a legtöbb növénynél dominál, a növekedés, a gyógyulás és az egyensúly színe. Nyugtatóan hat az idegrendszerre. A piros virágok, mint egi piros hibiskus, a szenvedély, az energia és a cselekvés szimbólumai.
a lakás hírnev es hírnev területere, a bejárattal sem közti közepszores, helyezve támogatják a karrierünket. A sárga virágok, mint a napraforgó vágia Kamila, a boldogság, az optimizmus és a barátság színei. A közösségi terekben, például a napaliban, segítenek vidám, barátságos légkör megteremtésében. A fehér virágok, mint a vitorlaviráge, a tisztaságot, az ártatlanságot és az új kezdeteket jelképezik. Bárhol elhelyezve tisztító, emeló hatásúak. A lila virágok, mint a levendula vagi egész orchideák, a spiritualitás, a bölcsesség és a belso békés színei. Meditációs sarokba važia tudás ezen művelés területére balelso sarok idealiszák. Ez végül, ahogy az elején ígértem, leplezzük le a feng shui mesterek egyik titkát, a legerősebb pénzvonzó növényit. Bár a pocgafát és a pileát már említettük, szokák szerint az igazi titok a pasira aquatica, vagis a vad kakao, amit szintén pénzfaként ismernek. Ez a növény, különösen a több törzsból összefont változata, rendkívül eros szimbólum. Az 5 levelkeból álló levelcsoportok az 5 feng shui elemet, fa, tűz, föld, fém, víz, jelképezik, harmóniát teremtve. A fonott törzs pedig a vagyon, szabdába ejteszet, megorzeszet szimbolizálja. A legenda szerint egészségeni ember imádkozott a gazdagságért, majd rátalált erre a különös növényre. Hazavitte, gondozni kezdte, és a magiáiból származó növények eladásával hamarosan meggazdagodott. A vad kakaó gondozása viszonylag egészszerű, világos, indirekt fényűtés rendszeres, de nem túlzó öntözést igényel. A lakás vagi az iroda gazdagság sarkába délkelet, helyezve állítólag mágnesként vonza a pénzügyi lehetőségeket és a sikert. Láthatjátok, a kert és az otthon harmonizálása nem feltétlenül bonyolult. Nem kell spirituális gurunak lennünk ahhoz, hogy érezzük a különbséget, amit egi jól megválasztott növény hozhat az életünkbe. Egyetlen levendulabokor az ablak alatt, vagi pozgafa az íróasztalon apró, de folyamatos pozitív jelzéseket küld a tudatalatinknak. A mai videóban bemutatott 15 növény és az 5 bónusztip segítségével a ti otthonotok és a béke és a bosszék szigetévé válhat meg hozzá minimális erőfeszítéssel. A legnagyobb titok pedig talán nem is magukban, a növényekben rejlik, hanem abban a törődésben és figyelemben, amit nekik szentelünk. Ez a gondoskodás az, ami megsokszorozódva tér vissza hozzánk pozitív energiaként. Nagyon köszönöm, hogy velem tartottatok ezen a zöld utazáson. Remélem, találtatok inspirációt, hogy meg több életet és harmóniát vigyétek a környezetetekbe. Ha tetszett a videó, kérlek, nyomjatok egy lájkot, és iratkozzatok fel a csatornára, hogy ne maradjatok le a további okoskertéseti tippekről. Ne felejtsetek el bekapcsolni a csengőt, és most ti jöttök. Írjatok meg kommentben, nektek melyik a kedvenc spirituális növényetek. Van olyan, amelyik kimarad a listáról, de szerintetek mindenképpen itt lenne a helye, nagyon kíváncsi vagyok a ti tapasztalataitokra.